Most. Most logolt ki. A legendari gyűrűt amúgy lehet lencsázni. Igen. Nem, azt kell lencsázni. Jaj. Csinálom azt a rútot, vagy vegyem át. Csak jobb voltam, mert akkor tudjuk, akkor trash-jel, hogy letehoztam. Csak azért. Hoztam én. Ha nem mond. Nem, csak van rá addon, azt gondoltam próbálni. Jó. Oda nem. Sok kell, ez nem kell. És kell, de nem oda. De azt mondtak is kára, mi nem Hát is azt miért nem alatt? Széjjelbe szoktuk húzni. Így szoktuk. Messzebbre. Jó. Nem volt. Mert így még olyan távolságban még szokták kapni az emberek. Nem volt itt a raiden. Most már van, úgyhogy úgy Na. Minden ranged itt stackkel. Itt van mindenki? Amúgy. Fury Merő ez Ranger? Az nem. Attól függ, mekkora kardja van. Fél perc is bent vagyok. Oké. Csak nézem, hogy itt van-e mindenki. Igen, ez már tudom a negyedik fél perc. Igen. Na szóval itt stackkel a ranged, és alapesetben úgy kezdi, hogy rákattintasz a bossra. Feljön-e az Iskár Assist? Ha feljön, az király, hanem akkor valami gond van az addonnal, töltsd le. Meg lett. Például azt, hogy nincs letöltve. Mondjuk ezt, tehát addig megkérek valakit, hogy rendezze már el a csoportokat. Mindjárt másszok bele, csak frissítés jött az Iskár Assistra, aztán akkor gyorsan felraktam. Oké. Na szóval elrendeznek el lesznek rendezve a csoportok. Elsőben a tank, illetve a melee, balról jobbra, ahogy haladunk, utána a healek, és utána pedig a ranged DPS. Arra kell figyelni nagyon az assiston, hogy mikor Iskár lent van, akkor szokott kasztolni pár spellt, egyre kell nagyon figyelni, a Phantasmal Winds-re. Ez az addonon egy ilyen kék színű hullámként jelenik meg a játékos háttéréként, illetve a játékos fél hátterében. Nagyon szépen látszik, hogy kint van rajta a Phantasmal Winds, az fújja lefelé a játékost, szóval azt csak úgy tudjuk leszedni, hogy van az Eye of Anzót középen, azt egymásra kell dobálni, ebben segít az addon. Balkattal, ismételem balkattal, hogyha rákattintasz az adott játékos nevére, és rajtad van az Eye of Anzu, azzal rögtön átadod. Ezt minél gyorsabban meg kell csinálni, mert ha lassúak vagyunk, akkor az adott játékos lefújja a szél és meghal. És hogyha egy healert, tankot, vagy akár DPS-t fúj le, azt nagyon nagy veszteség, ezt mondanom sem kell. Szóval az addon használata ilyen szempontból kritikus. Először a milikre dobjátok, mert ők közelebb vannak a széléhez, utána a healekre, hogy tudjanak, hogy ők ne halljanak meg, aztán végig kell pattogjon a rangeden. Ez kb. 5-6 embert fog érinteni. És minél gyorsabban kell kattintani a következő játékos nevére, ismétlen balról jobbra. Ez a legkritikusabb pont. Aztán, mikor lent van Iskár, van egy felcsakram nevező spell, 3 játékost fog kasztolni, egy éppen aktuális tankot, egy milit és egy rangedet. Az adott ranged... Nem ismerem a frázőre.
Nem tudok róla semmit. Minél gyorsabban, Nyilván szóval ilyenkor bármit ki lehet. véleményt nyilván Magadból gyorsítani lehet. Most Akkor ez van felcsakran a spell. F5-es A mili jó, kifut szia. narancssárgára. Utána itt is marad, ameddig el nem megy a spell, a tanknak kimegy az X-re. Ha a felcsakran mind a 3 játékosan elpukkan, akkor indulsz vissza a helyedre. A range-et ide, a csillagra, a mili a boss háta mögé, a tank meg nyilván a helyére. Ami még nagyon fontos, hogy általában vagy tankon, vagy healeren legyen a szem, amikor nem kell dobálgatni jobbra-balra, és akkor minden rendben lesz. Amire még itt kell figyelni, ha nincs kár, hogy most látjátok, a 2 oszlopból jön ilyen zöld sugár, ez egy-egy játékos ki fog választani. Szóval amint a DPM írja, hogy Falconduit, azon az a neve, on you, látod, és elkezded errefele futni. Kihúzott szélre, ha lejárt rólad, akkor visszaszaladsz a stackbe. A fontos az, hogy ne húzd át de így minden hátra a kapun és réden, percen működőképes, úgyhogy csak így oldalra Csak kihúzott gír kell szépen, húzni. így hátra is lehet húzni, Karakter. tudsz vele menni jobbra-balra, csak ne össze-vissza, Elég és jelentős egyből, amint látod, hogy rajtad van, fussál ki. És akkor nem lesz gond, nem bomlik meg a stack, és könnyebb kihílelni a csapatot. mi történt? Aztán második fázis 3-szor fog előfordulni, 3 ad jön le. Első fázisban 1, a másodikban 2, a harmadikban 3. Először, ha lejön, egy jól képzett DPS jelöli nekünk a prio addot, kivállalja ezt. Én jelölök szívesen. Jó, akkor úgyis van asszisztod, minden. Akkor te jelöld, légy szíves, és ami jelölve van, azt kell nyókolni prióba. Első körben a papot, nem a kis addokkal foglalkozunk, ami körülötte van, hanem csak a pappal. Ha az meghalt, akkor mindenképpen healeren legyen a szem, de ezt valószínűleg mondani is fogjuk, aki dispellezi az adott játékosokat. Igen. Aztán le fog jönni még egyszer kb. Azt hiszem 50%-nál 2 ad, egy Warden és egy pap ugyanúgy, akkor öljük először a Wardent, aztán a papot. Ez is lejelölve lesz, amikor én kiabálok, hogy Amára dobd a szemet, mindegy, hogy kint van, dobjad rám, mert ha nem kapom meg időben, akkor meghalunk. Harmadik fázisban lejön egy Felraven is, azt fogjuk utoljára ölni, ugyanúgy először a Wardent öljük, a papot, aztán a Ravent. Steel, neked itt annyi dolgod lesz, hogy kb. Ide kihúzod szélre, és a Raven közelében ne menjen Mili, az csak a Mili nyújkolja majd a végén, hogyha nincs fent már más. Mert máskülönben ugye az területi sebzés és a Milinek kapja meg. Elég sok mindent mondtam, de szerintem nem lesz itt gond. A dobálásra tényleg nagyon figyeljünk. Adom mindenkinek, lent van-e? Akinek nincs, az most szóljon. Bosszra rákvitkelsz és előjön. Jó. Mindenki látja, én ezt úgy veszem. Akkor Ilyen mikor lesz? BL 30, vagy nem 25%-nál kb. Amikor a 3 ad lejön. Minél gyorsabban tudjuk munkolni ezt. Vagyis az addokat. Én nyugodtan lehet CD-zni az elején. Ja. Legjobb. Oké, fogok mondani. A Steel, még neked annyi dolgod lesz, semmi, majd én intézem a szemet. Vedd fel majd a boss-t. Kezdett meg. Money. Ezzel én annyit kérnék, hogy én nem fogok futni, amikor megkapom esetleg a flame. 5, 4, 3, 2, 1. Na, faszom. Fussák ki. És Keramoni. Steel, te is. Mili a narancsra. Dobáljátok, Lecas Gevarára, Dimióra, dobjad tovább Dreidre,
balkattal. Ókra is jó, ók dobja tovább. Igen, mehet vissza healerre. Nagyszerű. Mindjárt 70% jön az első kupac add. Vedd át a boszt. Dimio fussak ér. Nagyszerű. Jönnek az addok. Kell majd aztán, Fussál azzal a zölddel. Úgy. hogy legyen healerem aztán. Aki tud dispellezze a healer, akin van. A felbombokat. Valaki healer, haló! Dobd át manira, ha nem tudod, mit kell. Andris, mozogjál. Szedjétek a healt, létszik. Gyorsabban halljon a koponya. Sokkal gyorsabban. Manira. Healer dispellezzen, vagy adja ide késő. Nem halt meg senki. De Tapsi fülesre dobjátok, jó? rajtam van most. Tartom magamon most egy picit. És nem fog kelleni. Most nem kellett. Dobjad, vércsére. Roger vércsére. Warrior, dobd. Roger, dobjad vércsére. Ott van a listán. Csak ezért kellett az iskára. Jó, megvan. Ulapcsára. Utára, aztán jön kell. Már nem kell. Dob vissza hírre. Tapsira rakjuk rá, jó? Ez. Andris, mozog. Jön a következő kupac add. Vardent jelölni, azt ölni. De mint az állat. A mára dob. Skult. Nagyon gyorsan ölni. Andris, hotás. Hátrafele visszük, nem előre. Mehet a pap. Szedd a bombát. Aztán jöhet vissza. Ha én átdobom neked, akkor már leszedtem a bombát. Ja, jó. Cimerio dobjad Gevarára. Big Punch. Mehet tovább. Skentia. Scientiára. Dobjad. Big Punch, dobjad. Jó, elop. Dobjad. Scientiára tovább. Mindig Malaya. Na hát, szóval már hulla lennék. Akkor ki kéne menni. Igen. Jön a következő kupacad. Steel vett fel a Raven, majd ha jön 20%-nál, és 20 ki szélre. Ne amerre futunk, a másik oldalra van. Jöhet rám a szem. Lehet a BL. Nem, igen, ment a BL. Koponyát gyorsan nyúkoljuk. Mehet a pap. Steel dob majd Dalszél. tovább. Kaszterek Felréve. szedjék szét a izét. Mire jöhet a bossra?
Fú, de hülyén ment az a csakram. Felkondolitra figyelni. Pussatok ki. Kasztára köljék le. Jó, szép. Vagy ez mint az ágybaszarás. Azért dobhatnátok továbbám. Ez nekem nem megy. Na, hát ezt kell Nem gyakorolni. tudom. Szép volt ez nagyon. HC-mel még jobb lesz. Vagy még nehezebb, bocsánat. Megkaptam a goldon. És bazd meg, ezt nem hiszem el. Ott a chestem. Fél pillanat és hoztam is a lootot. User left your channel. Közben rotyogjunk, gyertek azért. Bazd meg, ez nincs, nem az én napom. User left your channel. Ezekre most mit kell nyomni? Ha kell, akkor mi ideire. És ha off, akkor greed, igaz? És karasszisztot kikapcsoltok nyugodtan, de zavarjon. Igen. Amma, Tank itt van, akkor mehetünk. Bocsánat, hogy Passzol. közösszóltam. passzolom a chestet, viszont hogyha senkinek nem kell esetlegesen a crit mód is, akkor szólj. Jó. Mert Stíl, itt ez vagy? van, hogy szokott a game. Mennyi? Húzod. Ahogy Hunting kiállni. szerintem nem kell a plétes cucc. Szóval nem, ha nem gond, nem adom oda. Dreadnek tudathasadása van szerintem, azért mindenek mindenre. Mely De nem ő volt. Szóltam. beköcső. Ezért Peacekeeper-t öljük, hogyha kasztol valamit, akkor fordíts hátat neki. Mehetünk. Frostba vagy? És vigyázz, hogy erre felállja, hogy jó lesz. Csak kérem, Turki, neked biztos, hogy kell az a chest Frostba? Valakinek kell, Crit multi ettené, de hát csak Jakka mondta, hogy ha nem kell. nekem kell viszont. Jó, akkor megkapod. Danke. A backet. Dreid viszi, neki is a legjobb. Ő is nyerte. Söröljetem a PvX-et. Gyűrűt. Mi a neve? Egy Soul Reaper, vagy mi ott akkor mit szakítani kell? Mindegy, AOE stunnoljatok, meg CC-zzetek. Rip Soul az a neve. Azt kell szakítani. Nincs igazuk. Mások Minden Csak bejött. egy gyékát a keszőszelátra, csak egy valaki. Jaj, Szia, Prió éjszakát. És kellemes ünnepeket. Szia. Ott helyre lettem, melyik voltára kell menni?
Lila. Akkor Bal szélső. Bal szélső lehoz. megvan teszem. Szakítsatok, lehet szakítani. Itt vagyunk 22-en, szakítsatok. Rip szólt. Nyugodtan. Akkor a Stunnol. peacekeepert kell nyúkolni, nem? Kéne. User disconnected from your channel. Staminát kérhetek esetleg. Clear. Jó, cool. Köszönöm. Megint ripszul. Megint meghaltam, bazdmeg. Hihetetlen. Én is kétszer meghaltam ma. Na, Hol van a Heroic Clip? Ez csak charge volt. Amúgy Soul Cleaver az a neve a mobnak. Amelyik ripszulozgat. Itt ha lehet, akkor ott a baloldali részét ne húzzuk be az Instának, jó? A kis barna orrkörcsikékből álljatok ki. Pedig XP. Azt a kurva. Két hunterünk is van, legalább. Az első kettőt kérlek csapdázzátok be, és a bal hátsóra fogunk menni. Skull-al jelölöm, az első kettőt fogjátok meg, légy szíves. Akkor bal hátsó, tehát azaz. És Steel azt, mikor írja azért, akkor vegyük át. Hogy cserélgessük, máskülönben meghalunk. Az jó. Ha elment User Steel, joined your channel. meg fogok halni, nyúkoljátok. Várjál, hogy lőzem a gyűrűket tanga. Hogy nekem milyenek vannak, mert akkor odaadom. De szerintem nekem ez nem kell. Én tegigdeltél. A legmagasabbat én meghaladtam. De mondom, hogy odaadom, hát Adjad, nekem mindig. ha jobb, hogy szarabb az enyém. Na, érted már. Nem mondom, én meg csak az Agit láttam egyáltalán. De jó a izé is. Mert még egy izével nem még semmire, egy staffal, meg egy izével. De hogy Ez csak hosszú távú. Na. viszont elugró bónusz looter. Neked is most kell kitalálni. 10 órakor. Hát a faszom sem van, hogy lejünk ide. Ez volt 3 cél is.
Hát főnök Mit jobb eddig? nekem. Addig úgyis taksz meg a gázás, akkor... Jó, jó. Na, gyors talpaló tax. Ismétlés ilyenek. A ranged a csillagon stack. Elsősorban mindenki itt áll, és 3 spellre kell nagyon figyelni a rangednek, amit ebben a fázisban az elsőben használunk. Ölöd a boss-t, fog egy olyat használni, hogy Felblaze Charge. Akkor egy adott embert kijelöl és rá fog futni. Na, akit kijelölt, az itt marad a helyén, mindenki más, ennyire kb. Ezen a vonal mentén elmozdul tőle ide, és így fogjátok folyamatosan pakolgatni egymás után. Felblaze Charge-ot, ez egy nem túl nehéz dolog. Valakit kijelöl, Felblaze Charge, ott marad, más megy, azt kész. Aztán, hogyha elnyomta, ő is megy tovább. A másik, amit kell, egy Voltail, vagy akár ilyen Felorb nevű spellt fogunk mondani. Azzal annyit csinálsz, hogy vagy arrébb futsz egy picit, amit jobban ajánlok, hogy befutsz a range és a melee közé, ide elpukkantod és szaladsz vissza a helyedre. Ennyi, semmi több. Harmadik, amire kell figyelni, itt ez a melee-nek is, hogy a felprisont harag, egy nagy zöld örvény, az ugyanúgy fogtok ennek a vonalnak a mentén futni, csak egy mivel nagyobb az egész, nagyobb távolságot. Senki nem maradjon benne a zöld körben, szóval gyorsan kell reagálni, mert aki benn marad, azt ki kell szedni, DPS, QS és a többi. Aztán a millinek arra kell figyelni az első fázisban, hogy ne álljon a boss előtt semmi esetre se, mert csap és a 2-t bekapsz, akkor meghalsz. Igazából ennyi. Aztán ha leütöttek a páncélt, kijön belőle a szokretár, akkor egy jól képzett tank, mondjuk Steel felveszi és a piros portálra húzza. Illetve mindenki a piros portálra fog stackelni, máskülönben szét fognak futni a szellemek, amiket én fogok kezelni majd a páncéllal. A piros portálos stackelésnél arra kell nagyon figyelni, hogy amikor kijön a dominátor, akkor le kell nyúlkolni. Illetve a bossnak minden egyes kasztolását szakítani kell valakinek, mert ha az nincs megszakítva, akkor öli a páncélt, és ha meghal a páncél, visszakerülünk az 1-es fázisba, de nem akarok visszakerülni az 1-es fázisba. Szóval a dominátort egyből öljük, a boss minden kasztolását szakítjuk. Illetve van egy debuff, egy zöld kör magad körül, azt az egyből ki kell futni a tömegből, méghozzá úgy, hogy lesz rend egy fehér és egy lila portál, és te a piros és a fehér portál vonalába, képzeletlen összekötő vonalára állj valahova, Serikok hogy a vásárlások, szellemet ne jöhet. kóricáljanak el feléd, Imádom. mert akkor nem tudom befogni a prisonbe. Ha lejön egy nagyot, az folyamatosan kasztol debuffot, ezért a híreleknek fontos az, hogy debuff. Én meg ezt küldöm neked szedjék. karácsonyra. Vagyis, igen, lézeljék, hogy mit tudom én mi. Ezért azt is megírja a rangereknek kifutni, vagy kifordulni. A rangereknek még ki kell fordulni kötelezően a szellemekre, hogyha kiszabadulnak esetlegesen a felprisonből, mert sebeznek, 1 firálnek, 2 ölik a pajzsot, nem kell mondjam meg, ha meghal a pajzs. És tulajdonképpen ennyi. BL majd a portálváltáskor lesz, el fogjuk mondani, amikor kiszabadulnak a szellemek, hogy minél gyorsabban öljük, mert ott elég nagy kupacok fognak kiszabadulni. Vizázs nincs ezen a bosszon. Steel, neked annyit mondok, hogy kétszer fogja. Ez mi volt? Szóval, Reverberable Native Blow-t fogja nyomni. Szerintem te is elég jó bírod ahhoz, hogy kibírd a másodikat. És akkor majd, amikor másodjára jön, nyomjál valami sebzés csökkentőt, és utána lesz csere. És erre fogjuk fordítani, majd te is erre fordíts, én álljam előtte. Még egy dolog. Majd vedd fel a boss és húzd a piros portálra.
bejön. Neked körülbelül ennyi dolgod van, és hogy szakíts. Minden kasztolásot meg kell szakítani, azt szóljon, hogy ki fogja szakítani. Az fontos tényleg. Tudom, megyek majd ki! Micsoda? Jaj, jó. Oké, az elsőt akkor azt így szakítja. Várjatok. Szakítja. És mindenki range-et stackeljen ide. Szépen. Stick. Igen, a kockára, hogyha a Milli véletlenül megkapja a Fairbrace Charge-ot, meg messzakóricát, akkor ő a kockára fusson ki, és oda lője el. Lehetőleg. Ki is ment a fejembe, hogy te elmentél, nem is szóltál. Nem láttad, nem érezted? Hát az, hogy beléd megy, az nekem mi közöm van hozzá. Hát te kérdezted, hogy elmente. Hát de az ilyen, megmondom, beléd megy, azt én érezném. Töltség. Na, mert hogy jöttem én a képbe? Ne, a Black Hand-os gyerek. Bónuszódba kiesett, és úgyhogy megvoltam a halra. Igen, ott voltam. Igen, ez kurva jó, ott lent napozok, a Black Hand platform alatt. Bónuszról azt ugrolt Black Hand. Hát kurva jó. Hát erre hadd ne mondjuk semmit. Teljes lett, ezt nem azt mondom. Nagyjunk neki, jó, mindig. Na, hogy a mai este rendhagyó lesz, a szünetre való tekintettel kifullásig. Mondjuk. Ez az! Végre! Kurva jó, még lenne egy marcs is. Igen, az a tervem. És mit kapok a karifa alá? Harcsit. Gevarát. Figyelgessünk. Ki lesz a cötölpe alá? Gevorán! Valaki a boss előtt állt. Én voltam. Hát persze, de rúgóknak amúgy is hátul kéne lennie. Már nem. Csak azt Már ezt is elverték tőle. Jó van, de úgy illik. Oké, Steve visszajön, vedd át. És fordítsd arra, úgy. Húzd be középre. Milli álljon a zöldbe, létszik. Okay. Úgy, nagyszerű. Prisonből kiállni, Milli is. Valahogy húzok. Oké. Vedd fel majd a boss-t, én megyek a páncélba. Prisonben ne fusson bele senki. Szakítottam. Pirosra stackelünk. Szakítsad. Mindenki menjen a pirosra, kaszterek is. Szakítottam. Dominátort leölni. Azzal kifutni. Uata, sétál ki a raidből. Sétálj ki vele. Úgy. Kijöttek a szellemek. Öljék le a kaszterek, ha erre jönnek. Itt is vannak. Lőjétek. Igen, ölni, kifordulni. Hátad egy nagyot. Kijött 2 szellem. Azokra forduljatok ki. Öröm. Véljétek, mert ölik a páncélt. Hátul van 2 nagyod, azokra is légy szíves. Csak én lövöm.
Még egy ad. Dispellezzenek a híverek. Sok A szellem. szellemek. Szét vagyunk egy picit állva, ezért nem tudom őket fogni. Nem öljük meg a izét, fázi... Nem tudom. Hát, hogy el kellett volna bélezni amúgy. Caster. Shadowcaller. Kaller. Még egy. Portálváltás van, várjatok, még jönnek ki a szellemek. És aztán mehet a BL. Range-edek üljék le a kallert. És mindenki menjen át. Szellemeket leöl. Ahogy lement a Doni Márton, mehet a BL. Ez fájt. Menjen. Addok. Szellemek prióba halljanak mostantól, mert kevés a HP. Dispelre fokozottan. Jön egy kupac a másik portálból. Szellemek. Jó, azokat hagyjad. Ezeket, amik jönnek, azokat öljétek. Nem már bosztoljátok, srácok. Ennyi. Szép. Fölmegyünk Tirianhoz. Menjünk oda. Annak Tyrant, nem tudom, hogy Van benne kapa? Nem kell lootolgatni. Gyertek ebbe. Benne van a kapacitátor? Ama. Mindjárt megnézzük pillanat. Kurdeista. Na végre ott a tringet. Ezt a moppakot Az azt amúgy így mennyivel csökkenti? tudjuk intézni egy tankkal amúgy? Metszesen. Akkor várjuk meg. Kétszeres a rugó. Jó, ott a izére dobjál. A kesztyűre, tokenes kesztyűre, az neki Mind a jó. kettőre lehet nédelni ilyenkor. Majd el lesz döntve. Hát jó, átvehető akkor. Tovább trash, vagy... Megvárjuk a már. Nyomkodjátok, légy szíves. Ami kell, vagy ami nem kell, arra passzoljatok. Zemi kifakadt. Nekem a Shamanova van 3 darab kapacitáta. Adjak egyet? Gömre odaadom neked, te rólad a legnagyobbat, beszéljétek le off-tankok egymásképp. Melyiket? A nyakláncot. Jó. Ledölcs, ezt nem kell senkinek. Transmodra. Neked Transmorgra? Odaadom egy Disenchanternek. Dimio, ma téged gérelünk, úgy néz ki. Dios mio. Dios mio. Na, a trinketet Mani vitte, viszont a Doloreznek a legnagyobb upgrade, ahogy látom. Ez igaz? Nem nagyon kell a Szerintem- nem nagyon kell Szerintem- neki Disco Papnak ilyen item amúgy. Odaadtam Maninak.
Diszkónak úgyse figyel a manája. Manája lacskos buzi karakter. Diszkó, jó. Gézé volt a... Gézé. Quadjo, neked lenne szed bónusz? Ezzel volna, hát harmadik lenne. Kavandris? Nekem negyedik. Harmadik lenne? Neked meg akkor a negyedik? Aha. Akkor ezt odaadom a Kavandrisnak a 4-es bónusz miatt, és akkor neki nem fog kelleni következőből. Cricket Mafia. Okés? Hábú már Jó. úgy Ő vitte amúgy. Csak mondom. Szóval neki nagyobb upgrade is, meg nagyobbat is rollolt. Csak a set bónusz miatt, meg pláne jobb lesz. Oké, mehetünk, a portált zárja be valaki. A maga után. Nem akarom. Szóljatok, ha bezártátok. Megtörtént. Akkor megyünk tovább, Az aktus. másik oldalra. Még egy firt kapok, soha többé nem játszom. Itt van rá esély. Gyerünk kedves streamerek, arra ki fírelje be Turki karriát egy végén. Záródott. Megyünk fel. Ehehe. Na, itt a kombatok, villog. Jó, nem játszom többet. Ennyi fasz. Hiába Ennyi is fiatal zárja a valaki. faszát. Mint a fenébe. Szóljatok, hogy hú, meg fogok halni. Röccent. Meghaltam. Szedjétek fel. Ha van egy kis szabad idő. Köszi. Haladjunk. Megyünk a kövére. Ha nem lesz a fírben. Te fasz ki van, hogy CD-nél rövid a busz. Gyűlt még egy nagy. Most fitni fogok. Makroszba a trinketet. Na, ezt is zártuk. Nagyszerű, megyünk visszább egy picit, itt a nagy boss. Hát a Bosszant. basszad. King Spring, neked is? Killing Spree nem vagy untargetable? Nem. Nem? Nem, már nem. Paraszt. Dehogy nem. Már nem? És azt használom pedig izével, Blade Fury-val. És szakít. Én megnéztem közben csak a tuti bizti kedvében, hogy hetek óta vadásztam ezt a tringetet, ez bis a druidnak. Picsa jó, én is azt használom a sámánnál. Azért, mert azt néztem most, én nagyon régóta akartam már elvinni, és nem is dobta ez a buzi. Akkor meg pláne. Szerintem az egyik legjobb trinket, ha nem a legjobb amúgy. De gondolom nem csak druidnak is. Szerintem elég sok healernek jó. Jaj, Azért is néztem, hogy kinek nagyobb upgrade. gyakorlatilag 3 trinket van, ami ugye ezt az Archimond, ez az Archimond meg a Xulhorakból, ami esik, ez a 3 trikket, ami gyakorlatilag bis. Senki ne fosson majd be, hogyha nincs HP-je, jó? Igen. Csak ne halljunk meg. Na Andris, villoghatsz a 4-es set bonusszal. Mutasd meg, mit tudsz. Meglátjuk, milyen lesz így a mi. Csináld csak. Fú, de jó vagy. Két rohadék! És megsértettem és kilírám a klánt is őt. Negyedjére? Na, csak várja. Harmadik lenne. Pontosítok utoljára. Klán rekord. Ja, kövön, szigorú lett. Meghaltam.
Új év, új szabályok? Ez. Nem, Évente csak csak azért nem kétszer ennyi. lívelhetsz. Nem, csak nem ennyi visszadedóba azért, mert valakivel összebajlik. Az elmondás alapján azért. De. Nem balhéztunk össze amúgy. Nekem ezt mondta, hogy valami, hogy állandóan ő volt baszogat. Igen. Ha tudtok Repüljünk a kaparni, HP-nk. még én kibírom. A fájton fontos a túlélő gyerekek. Hát ha elfuttok, Idézett akkor Cruise idézzetek. Combat Krisztától. Mindenki elmenekült. Van egy ilyen tűzlabda, amit leidéz. Na, abban nem szabad belesétálni, mert van hitel. Én 2-be is belesétáltam. Hogy tudtál, hogyha van hitelt? Mind a 2 egyszerre jött felém. És akkor te kétszer haltál meg egyszerre. Sajnos. Ja, ha túlélted volna és meghaltál volna. Mert mondjuk használhatnám a talent változtatás jogát, mert simán lehetne abszorbálni ezt. Igen, majd szedlek. Mi van, az még úrva is kell kelni? Búzi. Elvileg már ez van, jó. Nem menj fel. Not in line. Aki fent halt, az jöjjön le. Maszkesz Jöjjön fölszed bele. amúgy, de befutok. Már megy a maszkesz. Ja, Csak, de régen- csak elbaszták a HC-s ládát, de boldog vagyok. Hogy beszélnek el? Hát nem hozta az a szar. Nem dobtókent? Wow. Hát nem a token. Nekem szerintem ugyanazt fogja dobni, ami már megvan. Azt szokta. Egyszer esett egy item, elmentem a legelsőre, onnan kiesett egy 720-as valami, vagy 710-es valami, ezt folyton az dobja. A kettő is. Elnök a mondja, Háves csinálta ezt. Csak kapok majd egy szumcit. Turki kiegezte a Pavelpitet. Mi a bajod? Amíg átrakom a Glitrize magamat. Már ez a trash-en se sokat hallgatom meg. Dekoráltuk a padlót. Na, mindenki itt van. Gömbökből kiállni majd. 4, 3, 2, 1. Úgy. Ez egy telibe baszott, undorító trash. Lényeg, hogy egy valkűr vagyok.
Visszattere. A 4K HP-s főírtak már. Hát ez király. Én már tankra is rárakja, hogy nem lehet hírálni. Meghalt legalább egy? 3 meghalt. Aki tudja nyomni már egy Mastreszt. Hát mindenkinek tudnia kéne. Jó, de igaz nem jó. Valaki fegyóra tud hésztet adni? 5000. LOL. Tőlem kell akkor 8. Köszi. Az összes bosst megöljük one shotra, ugye? Jó. Jó. De ezzel már 2-szer meghaltunk. Nem tudjátok, a boltok holnap nyitva vannak még. Nem tudom, csak délig. Nem is én éreztettem, Steve. Én voltam. Ki kérte a hisztes enchantot? Én fegyóra. De te ki vagy, ember? Hát ki vagyok, basszus. Ez, hogy én ismerlek, az egy dolog. Ki az az én? Kavandu is. És most ki ismeri el kit? Bocs. Ez a kavandis, amúgy honnét jött? Az ilyen becenév? Az Andrisból. Azt gondoltam. Ez amiben az... Pedig. Igen, az Andrisból jött. Na, Zsangozsi. Mi arra csokhatunk? Nincs mit? Rakjam az egyikre, vagy csak az egyet őig? Tankrugó, Ez bazzeg. volt, nem, ez most tényleg, ez most close combat volt. Befagyott a játék. És nem tudom. Persze játék ilyen. Ki akartam rabolni. Ezt nem van, ennek sincsen zsebe. Hát azt úgy tudod, azt mondod, hogy add már ide a telefonod eddig. Ezt megbökette őrrel. Megszúkál a mécces törrel, bazd meg. Ja, megint találtak most viszont a héven, bazd meg. Olyan, Mit szórakozó hallottátok? dolgokat? Hát ezért H5-ös év. Mi jövőnken, bazd meg. Léteztek. Ha valami autista köcsög arcú belerakja az meg a tűt. A kurva anyádba halok meg! A izét, mi a faszom, ülőkéből beleszúrták benne megint. Hogy színvelet vállalat. Ezek nem ilyen Urban Legendek? Nem. Nem belőlektem oda, bazd meg. Addig megyünk. Jöhet a terem. Egészet. Mindent. Mindent húzzál. Na. Ez nem elefer. Azért. És tényleg Ha valaki nem most bírt van. magát. Fú, de jó! Azt tudom, Fú, de jó! Elmejelvezzük. Csak betakarok. Számok. Igen. 1 millió kész. Látja mindenki. Ki volt az? Előzetben. Csak azért kérdezem, hogy kit dobja ki. Nem én húztam meg, csak ott van mindenki. Látlassa. Nézd meg a combat Hát most logot. komolyan. Ne szórakozzunk. Ez nagyon jó volt. Blitzlőri nélkül csináltunk 200-szor.
De akkor már megvan, kihúzta. Nem én voltam. 900k-val mondtam, aki így lőni. Nem én voltam. Én csak élveztem. Neked is kicsit becsapogott? Jordi. Még egy ilyen ne legyen, mert ha nem fogunk halapni. Jó megfenyegetted őket. Hát, már egy túl teljesítettük, azt már ezt számoltunk. Őt egy pátrás nem lehet lehúzni, mert ezt a kettőt be kéne, és akkor jobb lenne a damage. Ja, de egyébként annyiból tényleg ne basszuk el, hogy potenciálisan simán belőle kipucoljuk ma. Igen, szóval valószínűleg nem lesz több most, és jó lenne tényleg Archit is lenyomni. És tényleg már nem sok boss van addig. 5. Szóval csináljuk manuálisan. Vagy akinek ezzel problémája van, az per lead. Csak kíváncsiság kedvéért nézzétek már meg, hogy ki volt. Én voltam, hát mondtam. Jó volt. Én. Gondoltam. Te őzönt róla. Mindjárt teszek még egy skullgélet valahova a sarokba neked. Köszi. De most oda is állnak, ragadjak meg. Oda húzod az összeset. Várjál még, Tapsi, éled. Van misdirection-ed? Van még ami? Azt kell csinálni, hogy két Hunter rálövi a rugóra, a töltsére. Töltsére ki rányom, hogy misdirection, de a boss-tól az nem tudom, kap egy 1000 goldot. Na, akkor én is beállok az X-re, adjatok egy helyet, nem damage-elek. Michael. Michael Jackson. Azt kellett volna, még erre rá kellett volna küldeni egy prepotit. De jó lett volna. Itt van mindenki, ugye? Ne húzzad ügyesen. 5, 4, 3, 2, 1. Egy pillanat. Csak nekem mutatja azt, hogy 42k-s DPS-sel a negyedik vagyok? 89, és negyedik vagy. Akkor ezt hagyjunk el jönni, csak így a poén kedvéért, hogy mit nekem. Nekem is ezt mutatja. Babagolt akkor viszont. Az szép. Nálam is 47 fel. Ugyanezt mutatja nekem is egyébként. Nekem 88 mutat. Nálam Ez a Frozen 85-et Orban. mutatott, úgyhogy... Frozen Orban megint megakadt a küszöbbe, bazd meg. Küszöbb majom. Hogy beszélhetsz így? Miért kell váltani szegényeket? Azt sem kellett volna behúzni. Elhatárolódunk. Into the night, I raise my hand to the fire.
Azt került. Területét, hogy maga után abból kiáll. Itt most demonstrálta a boss egyik ability-ét. Igen. Megcsináltam. Pressen úgyis mindig. Itt javartam, hogy hadd várjam már magamra néha. Teljesen mindegy, de az egy full CD-t most kinyomott a vércset. Tudom, mert én is nyomtam vele együtt, és úgy ugrasz vele, de mit csak... Na most figyelj! Megjöttek apa, gyorsan öljétek le őket. Az tessen tök mindig. Most el lehet CD-zni. Ott kell igazán. Kell. Ott kell villogni. Többet Bélát azt nem küldjük be gyorsan. tényleg, úgyis reszeteljük. Úgy ott rá kellett mondani, hogy B-t küldeni. Hát HC-n azt szokták. Itt behúzzák az egész termet, azt BL-nek kiutcuk. Egyébként nem mondasz hülyeséget, annó régen, amikor HC-gildeztem, úgy trasheltünk mi is, minden, ami volt, minden kasznak, minden egy CD-n trashen végig folyamatosan. Persze. Itt ez a nehéz még mindig. De hogy kinéz nekünk is. Minden meghalt, ugye? Ja. Itt van mellettem Arthas. Eltűnt. Persze ezt csinálok neked, gyere. Azt hittem, hogy azt mondod, hogy csinálnak egy gyereket. Igen, valószínű. Csak most olvastam, hogy így. Na most figyeljetek oda a taktikára, légy szíves. De azt valaki tudod. Na, mondom akkor a taxot. Itt ezen a vonalon belül mindenki, mert ki fogja zárni, aki kint van fullkor. 1. 2. 3 fázis lesz, minden egyes fázis bizonyos százalékában jönnek be majd addok. Első fázis, mindenki szóródik egymástól, hát jó messzire. Annyira, hogy a hírelek azért elérjék, de itt az ennyire nem nagy terület, hogy ez ne következzen be. Lehet itt is szépen állni, akár a boss háta mögé is be lehet menni, de igazából az nem fontos, itt is tudunk szóródni. Mivel sokan vagyunk, ezért fontos tényleg a pozícionálás, hogy legyünk széthúzva első fázisban. Mindenki a boss-t öli. Pár ability-re kell figyelni. Első, a bossból egy nyilat látsz magad felé. Nem tudom mi a neve, de lényegtelen. Te ott maradsz a helyeden, mindenki mások a közeledben van, elmegy, ne legyen senki a nyílnak a vonalában, milli se. Teszem azt. El fog mondani egy spellt, aki benne van, és akit kitargetod, az mindenképpen belekerül, ugyanegy ilyen kört fog maga elé rakni, mint ami odakint is szerepelt, abból kimozdulsz. Aztán visszamész mondjuk oda a helyedre. Ne legyen a range-eden belül senki. Második, amire nagyon kell figyelni, 4-szer fog egy területet nyomni egymás után, mindegyik ugyanilyen kört fog hagyni, abból ki kell mozdulni, és mivel 4 lesz, nagyon piciket kell, és a területeden belül, szóval kb. Így, ennyit. Ennyit kell kimozdulni, hogy ne dobjon fel, ez a millire is ugyanúgy igaz, hogy is mozduljanak szét egymástól. Első fázis 90%-ánál jön le egy DPS-od, azt le kell nukolni, aztán öljük a boss-tovább. Azt hiszem 70% körül jön a második fázis, akkor mindenki a kékre fog stackelni, ranged milli egyaránt, és aki megkapja a debuffot, az pedig átszalad az X-re. Debuffnak pedig az a neve, hogy mutatja amúgy a DBM, de megint nem látom rendesen a
spelleket. Aki tudja, az linkelje, légy szíves. Na, közben mondom, de igazából írja a DVM, meg látod magadon is a debuffot, az átszalad az X-re, ha leállt rólad, akkor visszaszaladsz kékre. Ennyi a második fázis első fontos része. Ja, minden mellett, bocs, még az első fázisban lesz feletted néha egy ilyen nagy lila kalapács, nagy lila körrel, az 3-at fog sebezni rajtad, azzal fuss be a boss alá. Ugye a millikhez, hogy szétozd a damage-et. Ha egyedül maradsz, akkor meghalsz. Második fázisban folyamatosan csökkenni fognak az életpontok, 10%-onként, ezért nagyon fontos az, hogy a boss-t minél hamarabb 40% alá hozzuk, szóval nem az addot, hanem a boss fogjuk ölni, illetve ugye ahogy mondja a DBM, úgy fogunk cserélgetni, viszont az add az egy healer add, ezért mindegy szakítani kell. Ezt egy tank le tudja faszán kezelni, de azért többen is figyeljenek azért az addra, hogy szakítva legyen, írja a DBM is. Így van, köszi Turki. Ezek azok, amiket kell futni. Aztán harmadik fázis, ide fog mindenki állni, innen fogjuk húzni a boss-t, és mindenki a boss előtt áll, nem mögötte, nem szét, mert területét fog lerakni, és így fogjuk szépen hátra húzni lassan, folyamatosan. Mindenki a boss előtt álljon, és akkor így fogunk körbe menni, illetve lejön majd egy nagy add, az egy tank add, azt felveszi az éppen szabad tank, elmegy a BR, és le fogjuk nyújtolni. Aztán, ha meghalt a nagy add, kb. Itt fogunk valahol járni, véleményem szerint, utána lenyújtoljuk a boss-t, és tulajdonképpen ennyi. Írja a DBM, hogy mikor kell cserélni, akkor boss-t is és addot is cserélünk, ha van lent. Taxot mondtak gyorsan? Most mondjuk el. Nem csak szórakoztam. Gondoltam. Lila karikával befutsz. Tetszos? Ennyi. Szétpuffol mindenki. Számok, puffok, hílek. Nem tesztek faskot. Mert drága. Hagyjad már. Tényleg staminás fast, az jó fűrének, nem? Legjobb. Esküszöm, az a sakkal buszom, az meg tiszta jó. Jóra, itt vagy? Itt vagyok. Nyomd már meg. Mit? Elején szólodjunk, jó? Fecát. 4, 3, 2, 1. Azzal maradsz, abból meg kiállsz. Jön az add. Kárcél, jó meg DC. Húzd be ide mellé, a boss mellé. Légy Együtt az addot. Cleave-eljük. Területikből kiállni. Egyesével picit mozogjatok. Igen. 2, 1. Az arra csogj be? Be. Még? Oké, mehetsz vissza. TPS ott halljon. Kimozogni picit. Ja, fight alatt senki nem mozog, ezt elfelejtettem mondani, marad a helyén. Amma szólj majd, ha stackelünk, jó?
Oké. Vedd át, légy. Ha mozogsz, sebződsz azért. 70%, második fázis, lehet menni a kékre mindenkinek. Ja, akkor ezért haltam meg, mert mozogtam, aha. Igen. Millibe, gyere millibe. Vagy oda, mindegy. Beér. Vedd át? Ja, tudom miért ezt kell csinálni. A boss nyúkolni. Átvettem. Na, akiket írt a DBM-át. Jakka. Tapsi vércse itt a... Veszem az addot. Addot nem öljük, csak cleaveljük. Boss menjen 40%. Ókra és Silmerire figyeljetek. Ha kevés a HP-ük, diszpelezzétek. Mindjárt. Akiről lejárt, jöjjön vissza. Köszönjük. Szakítottam a boss addot. Veszem a boss-t. Szakítsd majd az addot. Menjetek át. Andrus, menj át. Akiről lejárt, menjen vissza. Mendinket szakítani. Veszem az addot. Szakítottam. Aki nem jó helyen áll. Lilába átjöttem, hagyjál már. Pussatok át, akiről lejárt, menjen vissza. Gyorsabban halljon a boss. Viszont az addot. Jó, adta a toldalat Tranquility-t? Nincs. Az előbb véletlen mindig tudja elnyomtam. Nyomjuk meg az addot, a boss-t. Nagyon közel van itt a Lilához, nem? Hozzuk szélre. Húzatok fagyosan. 3 healer halott. Tapsit szedjétek. Én is meghaltam, nem tudok szedni. Mert nincsen resszünk. Mindegy, itt srácok. Tolassatok hátra vele. Tolassatok. Köszönöm. Halljon az add. Nagyon jó. Na itt a probléma az volt, hogy akiről lejárt a debuff, tehát kéken stackelünk az elején, de aki debuffot kap, átmegy a pirosra. Na most, hogyha neked a piroson állva lejárt a debuff rólad, akkor azonnal rocsogjál vissza a kékre. Mert 5 másodpercenként 60 000 tikker rajtunk. És ebbe haltunk most meg konkrétan. De izében volt egy... A kéken volt valami, ami már volt. Mind a két oldalt robbant. 5 másodpercenként robban. Ha rossz helyen állsz, akkor megöli a raidet. Illetve azokat, akik ott vannak. Mehet a BL-ba van. Ilyen ülésszakú. Ja, egyedül. Én vagyok. Ja. Túléltem. Jó volt az első. Akkor egy menüt azt tud küldeni? Köszönjük. Maniba hozzam a sámánt. De csak elment. Nem kell elvileg, szerintem nyugodtan véletlenül eltolta a Tranquility-t. Véletlen volt misztikáltan. Én meg most, amikor megnyomtam volna a gombot, belehaltam 170 000-rel valamivel. Ne szállj még le a jószágról. Jó, oké. Jó lesz ez hívben, ahogy akarod. Bocsánat, olyan 30 kell. De lefele, igaz? Piros fele menjetek. Lila portál és piros oldal. Tehát akkor még egyszer. Tehát a kékről átmész a debuffal a pirosra, és hogyha figyeled, a minimapod mellett bal alul lesz egy debuff.
Remélhetőleg az Meddig alap van újítok van. egyébként nagyjából? 40-45 szek, max. Ugye? 1 perc. És hogyha lejött, akkor visszamentek a kékre. Hogyha bárki, aki nincs debuff, és ott van a piroson, akkor ő sebződik értelemszerűen. Illetve azok, akik körülötte vannak. Ez olyan, mint annó volt Nagsban. De Nem micsoda. kell kerülgetni. A táncolós? Nem a táncolós, Taddiusnál. A pozitív, meg a negatív. A damage nem lehet panasz, úgyhogy... Igen, Dolores. Én például abba haltam 171 000-re. Előtte meg még 281 000-es. Belinkelem még egyszer. Ha megtalálom. Szóval egy kupacon stackelünk a boss előtt, szóval tulajdonképpen ráálltok a tankra. És ne nagyon kurucálnunk kell onnan, mert akkor oda is, ugye, ahol vannak játékosok a békén, oda majd a buffot, hogy azt a területet. Itt van a debuff. Ezzel sétálsz át. Igen. És figyeled, és ha lejárt rólad, akkor visszaszaladsz. Kis lila emberke. Azzal kell befutni a millibe. Szétdobja a damage-et, mert egyébként 800 000-et sebez. És nem mozogtok, valamint a healereknek annyi, hogy van egy debuff, ami rajta van egy emberen, az folyamatosan sebez, ha dispellezitek, akkor átmegy másikra. Ha valakinek már nagyon lent van a HP-ja, akkor debuffoljátok. És Jota ide a 2-es fázisra, ide tartsd a Tranquility-t. Majd Mani mondja, hogy mikor kell nyomni. Igen, mert ketten vagyunk, ez így most luxus a raidnek, mert ketten el tudjuk nyomni, ha nagyon kell SOS-be, plusz a harmadik fázison is még egyet. Jó, csak véletlen misztikkel, nem is... Nem, semmi baj. Nem azért haltunk meg. Egy pillanat, és mehetünk. Na, akkor induljunk. Four, three, two, one. Three, two, one. Ebből egy picit kiemelni. Two, one. Bejött az add. Itt a boss. Two, one. 4 ember kapta be a strike-ot. Ilyenkor figyeljetek, álljatok el. Egy picit kimozdulni. Jaj, meg elkezdtek útközni, mint hogy baram. Nem kell. Ilyen most ez. Three, two, one. 3,
Lettem a boss. One. Halljon az agy. Jó, egyszer. Össze-vissza fussatok a médiben, nézzétek, hogy hol van még egy Igen. a másikat. Lehet nyugodtan kifele mozogni. Akkor inkább hagyd a DPS-t. Two. One. Egyébból ki. 70% stackelünk. És nyomjuk meg a boss nagyon. Gyorsan le kell menjen 40%-ra. Dimi jó fecek, sakka Ott a mennyet? Jött a mennyet? Dudu, mennyet? Jó adta. Itt áll. Akkor valaki meg akkor rosszul látom. Csere. Ezt, majd szakítsd a... az oddot. Cseréljünk. Szakítottam. És ha lejárt rólatok, gyertek vissza. Figyeljétek. Csere. 25%-on vagyok. Tizenegy. Mehet egy Tranquility ott. Oké, 40% mindenkit híreljünk fel, gyertek és halljon az ott. Boss előtt. Álljatok rá. Two. One. Az addot szakítani. Mozgunk. Three. Two. One. Mozgunk. Mindenki előtt álljon. Three. Two. One. Jön Akkor az megy a add. BL. Addot ölni, meg nagy addot leölni. One. Mozogunk. Three. Two. One. Csere. Rendes. Three. Two. One. Álljatok a bossra. És ez a rám a tankra. Vissza, még van egy csomó szabad hely. Szép. Easy! Easy peasy. Húznak. Zsammazsár. Gyönyörű, és egy Tranquility-vel megoldottuk. Ki jön? Azt feloldott. Hadd kérdezzem meg, itt a végén kapunk valami damage boostot? Mert... Bélyet. De... Ja, nem. De mi a faszért csináltam, mint 91-es DPS? BL. Multitag. Legendary Ring. Kokain. Mágus. Ad plusz 20% damage-et a bossnak, meg plusz 10% damage bekapást. Tehát azt nekünk adja. Tehát akkor kapunk valami buziságot. Aha. Perc és hoztam a lootot.
Miért megyünk Zuhora?